Figyelj! 5, 4, 3, 2, 1, adás! C-vitaminos szép jó reggelt kívánunk minden kedves rádió hallgatónak, ez itt a Rádió P Magyarország első és ezidáig egyetlen polgárőr rádiója, méghozzá Somogy megyéből jelentkezünk, Nagybajomból, a Somogy megyei polgárőr napról. A mikrofon mögött egyrészt most udvariatlan módon elsőként Zoller, Lovászi Zoltán, Jál Zoltán, Leslie, Siero. mint ahogy mondtuk, ugye Nagybajomban vagyunk. Jogos, még gyorsan a kolléga. És itt van veletek Snoopy is. Jaj, úristen, így ezt senki nem fog felismerni adásba. Szép jó reggelt kívánok én is minden kedves rádió hallgatónak, természetesen itt vagyunk a helyszínen, és hát hevesen dolgoztunk a technika összeállításán, minden rendben van. De csak sikerült, csak összehoztuk itt az éjszaka folyamán, úgyhogy mondanám gyorsan a hallgatóinknak, hogy igen, meg lesz tartva a Somogy megyei polgárőr nap, már csak azért is, mert a rádió készen áll. meg állítólag maradt viszki éjszakáról, nem? Vagy mi van ezzel? Ezt te hiszed? Na, de az Láttam, bocs. A technika ötögét teljesen eljutattuk, úgyhogy napot nem lesz szerintem. Ja, még alszik. Reméljük végig nem fog felkelni. Mindazonáltal tehát mondtuk, ugye elindult akkor a technika, elindult az adás is. A hallgatóknak mondanám, hogy csodálatos verőfényes napsütés van, úgyhogy tényleg aki csak tud, jöjjön még gyorsan Somogy megye Nagybajomba. Remek időjárás, remek hangulat lesz, van, és én már megmondom őszintén a hallgatóknak, én már most érzem a pörköltnek az illatát, ami terjeng itt a levegőbe, és garantáltan jól fogjuk magunkat érezni. Persze, hogy érzed a pörkölt illatát, mi hogy a pörkölt kornél mellett állsz. De hogy azt már megszokhattuk, ugye? Ja, most, hogy mondod, tényleg? Rengeteg programmal várnak természetesen mindenkit a Somogy megyei polgárőrnap szervezői, és ahogy hallom, már kezdődik is a színpad környékén műsor. Mindazonáltal addig még gyorsan Szopi kolléga elmondja, hogy mi várható a mai nap folyamán. A mai nap folyamán 9 órától ünnepélyes megnyitóban, szerintem pontos kezdődött el a színpadon. A mai napi esemény, majd egy 10 órakor bemutatók következnek, amatőr együttesek fellépése, ezt majd a későbbiekben egy kicsit részletesen fogom elmondani. Nélkül lesz majd eredményhirdetés, 1 órakor ebéd, 14 órakor is következnek még itt fellépések, és majd délután 4 óra körül lesz a rendezvény zárása, még 17 óráig itt leszünk a helyszínen. Egyébként napközbeni kísérő programok is lesznek még, gyerekeknek aszfaltrajzverseny, vagy éppen verseny is, hordógurító verseny lesz, amit én már kíváncsian várok, lehet, hogy majd. Nem kell félned, nem viszkivel van. Állítólag lesz 11-es rúgóverseny is. Lesz 11-es rúgóverseny, úgy kötélhúzó verseny, vagy éppen kerékpáros ügyességi verseny is, de van lehetőség lovas kocsival, még városnézésre is. Ott Szerintem a szervezők mindent Te húzod a megtettek. kocsit, mi? A szervezők mindent megtettek azért, hogy ez a mai nap csodálatosan teljen, mind a polgárőrnek, mind a polgárőr családjának, és minden ide kilátogató helyi lakosnak is. Szerintem egyenlőre akkor ennyi tovább. Akkor még azt mondanám gyorsan a hallgatóknak, tehát mindenki jöjjön Somogy megye Nagybajomba, aki esetleg nem tud eljönni, az viszont feltétlen hallgassa Magyarország első polgárőr rádióját, a Rádió P-t.